Működik, igen. Szép jó estét kívánok mindenkinek. Való igaz, én is szívem szerint ezzel a kérdéssel kezdtem volna, hogy ahhoz, hogy ezt a történelmi jelentőségű mozzanatot, amikor én azt hiszem, ugye nem lehetünk elég hálásak Zétényi Zsoltnak azért, hogy az elmúlt mondjuk másfél év során minden alkalmat megragadott arra, hogy hangsúlyozza, hogy semmilyen körülmények között ne használjuk az új alkotmány kifejezést. Mert a feladat, ezt egy picit persze körül kell írni, a feladat az volna, az óriási, tényleg történelmi jelentőségű feladat az volna, hogy kísérletet tegyünk arra, hogy hogyan lehetne visszahelyezni a magyar nemzetet, mint közösséget arra a szakrális talapzatra, arra a szakrális történelmi talapzatra, ahonnan az elmúlt 200 év során ez a bizonyos pusztító világerő, aminek a nevét nem merjük kimondani, ugye, mert van még plusz egy olyan beszédhatalom, amelyik szigorúan betiltotta azt, hogy megnyissuk azt a diskurzus teret, ahol nevén nevezhetnénk, ezért gyűjtögessük csak a halál megvető bátorságunkat, de most egyelőre nevezzük, annyira bátor én se vagyok, pusztító világerőnek, amely 200 éve jakobinusnak öltözött, aztán egy idő után hatékonyabbnak látta, ha bolseviknak álcázza magát, és mostanában meg büszkén neoliberális globálnyikként mutatkozik meg. Tehát valójában az öt birodalom az egy és ugyanaz. Hogy mennyire, csak egy zárójeles megjegyzést teszek, hogy attól tartok, nem szerepelt mindmáig a középiskolai történelemoktatásban, hogy az a valami, amit mi 150 éven keresztül török birodalomnak láttunk, az egyáltalán nem török birodalom volt. És ennek egy nagyon egyszerű oka van. Az, hogy 1492-től kezdve, ugye 8 éven keresztül Spanyolországból elüldözték a zsidó elit családokat, akiknek jelentős része a francia birodalomban talált menedéket, annál az első Ferenc királynál, aki a szultánnal 100 éven keresztül a legintim liaisonban, úgyhogy akkor, hogy franciásan fogalmazzak. Tehát miközben mi a kereszténység védőpajzsa voltunk, vakúj magyar, közben ez a kereszténység és ez a nyugat, első Ferenc francia királlyal az élen, folyamatos paktumban volt, együttműködésben volt a török szultánnal, illetve ő közvetítette ki ezeket a zsidó elit családokat, és az ezt követő évszázadban, tessék utána nézni, miért nincs benne a középiskolai oktatásban, hogy a török birodalomnak nevezett konstrukció összes pénzügyminisztere és összes külügyminisztere a Spanyolországból kiűzött szefárd zsidó elit családokból került ki. Tehát, hogy kivel is csatáztunk, nevezzük néven a dolgokat is. Most ezek után lehet természetesen mindenféle összeesküvés elméletről, meg tessék megnézni, tessék utána nézni. Szóval vége, vessük gyerekek, ne játsszuk a hülyét. Tehát nem, komolyan mondom, szóval kezd ez az egész dolog, ugye vezettessed magad, megint ugyanarra oda kell visszakapcsolni, vezettessed magad szembekötve vakon, elfajult testvérítül csinált állutakon. Ugye ezt énekli, ez egy 300 éves nóta, mindjárt láttátok, itt van Jelenszky István, láttátok a Háború a Nemzet ellen című filmjét. Megint vezettetjük magunkat szembekötve vakon. Egy színjátéknak vagyunk a részesei, megint el akarják játszatni velünk, kénytelen vagyok kipukasztani, tudom, érzem a terem metakommunikatív levegőjén, hogy minden megfagyott, zűzanyám, úristen, Laci, nem szabad erről, persze, megkaptam 25 éve, fontosan, nem szabad erről, jó, hogy nem, még csak az, hogy néven nevezzük a dolgokat, ne csináljuk ezt, tehát nagyon szépen kérek mindenkit, ne csináljuk ezt, én szerettem volna ezen az estén nagyon konstruktív lenni, a jelek szerint nem bírok, mert annál sokkal nagyobb a nyomás, és sokkal nagyobb a feszültség. Szóval ne játsszuk ezt. Az alkotmány, ez a bizonyos, amit most le akarnak nyomni a torkunkon, és le is fogják nyomni efelől, ne legyen semmi kétségünk, ezt réges-régen megírták. Réges-régen készen van, és ugyanez a pusztító világerő írta le. Ez a színjáték, amelynek keretében látszólag persze demokratikus módon megkérdeznek minket arról, hogy na gügyögjetek szépségeim, hogy akkor hogyan is gondoljátok, ennek vagyunk most éppen az engedelmes kiszolgálói is eszközei. Erről szól a történet. Erről szól a történet, csak mint az elmúlt 300 évben mindig, hazugságban és félelemben élünk. Pista is erről beszélt, csak ő egy kicsit finomabban körülírta, amikor ez nagyon helyes, hát ugye ő diplomata hozzám képest. Én ugye hajlott koromból és robot múltamból eredően már nem feltétlenül kell, hogy udvariasan fogalmazzak, ez történik.
Ez történik, és még egy dolgot szeretnék ehhez hozzátenni, hogy világosan lássuk, hogy mi volna az a történelmi feladat, amelynek most eleget kellene tennünk. És jellemző módon csak figyeltem az elmúlt másfél év során, hogy valahol, bárhol, bárki által előjön-e ez a teljesen kézenfekvő gondolat, nem jött elő. Ez nem önfényezés akar lenni, csak azért hadd mondjam el, hogy szerintem minden a felszínre jött, csak a leglényegesebb kérdés nem jött a felszínre. Nem véletlen, csodálatos nyelvünk van, ugye, ahogy Szakó Gábor mondja, sok mindennel bánunk bostohán, leginkább nyelvi édesanyánkkal. Szóval alkotmány és hagyomány. Figyeljünk csak erre, alkotmány és hagyomány. Nem véletlenül, hanem is alliterálnak, de szépen összecsengenek ezek a szavak. Az alkotmány egy nemzet, egy emberi közösség alkotmánya, az valójában nem más, mint a legmélyebb hagyomány rétege. Hát pontosan ezzel kellene szembesülni. Ennek a nemzetnek két dologgal kellene szembesülni, ez a két dolog ugyanaz. Először is azzal az iszonyatos lepusztulással, a lelki, erkölcsi, szellemi, a fizikai testének népesedésben, egészségben megmutatkozó elképesztő lepusztulásával, és az anyagi viszonyainak annak a katasztrofális, ócska, cinikus kifosztásával, amit a gazdasági téren tapasztalhatunk, és a lényeg, ami ebből következik, hogy mindez minek a következménye? Miért hagyja? Miért béna? Miért esik szét folyamatosan évszázadok óta ez a nemzet? Ugyan miért? Azért, mert elvesztette a hagyomány rétegét. Mert, ahogy a köznyelv is mondja, mert elvesztette a lába alól a talajt. Igen, mert nincs a lába alatt talaj. Mert nem merünk szembenézni azzal, hogy milyen történelmi talapzatra tudjuk visszahelyezni. Mert ez a feladat, hogy visszahelyezkedjünk arra a történelmi szakrális talapzatra, amit a Szent Korona testesít meg, arra a történelmi szakrális talapzatra, ahonnan a jakobinus, a bolsevik meg a neoliberális globálnyik letépett minket, és most egy új alkotmányt készítendő, mert ő viszont így mondja, új alkotmányt készítve egy színjáték keretében eljátsza nekünk, hogy de hiszen szépen vissza vagytok helyezve erre, miközben valójában csak a történelmi kifosztásunknak egy újabb menetét alapozza meg mindezzel. Tehát a döntő kérdés, és én nagyon szeretném, és most már tényleg elnézést kérek az indulatot, csak valóban nagyon sok feszültség halmozódott fel most már ezzel kapcsolatban bennem, mentségem nincs, de talán van rá magyarázat. A magyarázat pedig ez, hogy teljes képtelenségnek tartom, és a továbbiakban is annak fogom tartani, hogy kísérletet sem tesz ez a nemzet arra, nemzeten azt a 3 500 000 felnőtt embert értem, aki ma a nemzet, ne áltassuk magunkat, mindjárt ebből kellene kiindulni, hogy van 8,2 millió felnőtt állampolgár, és ebből maximum 300, de legesleg, ha nagyon-nagyon derülátóak vagyunk, akkor 500 000 ember a nemzet. A többi, majd mindjárt kiderül, hogy a többi hova tartozik, hogyha leírom, és ezzel befejezem, elnézést, hogy visszaélek az idővel, hogy nézetem szerintem, miféle hagyomány rétegekre, ezt sajnos alapvetően idézőjelbe kell tenni, építkezik a mai magyar társadalom, akkor fogalmazzunk így, mert olyan, hogy nemzet szinte már alig van, mondom, maximum 300-500 000 ember. A legmélyebb hagyomány rétege valójában ennek a nemzetnek, amit a Szent Korona is megtestesít, az az ősi tudás, amelyre, és itt mindjárt a további hagyomány rétegekkel ez egy furcsa feszültséget is terem, amelyre a mai keresztény egyházak, mint a neopogányság újabb támadására is valami szörnyűségre tekintenek. Arra a valamire, ami ezt a nemzetet több ezer év óta megtartja, mert ezt tartotta meg. Mindig is ezt tartotta meg, csak jó néhány évszázada azt kell hazudnunk, hogy nem, ez már nem is létezik. Ez pogányság, amin szépen túlhaladtunk, nem. Igen, ez így van. És a nyelvünk? Akkor vizsgáljuk meg a nyelvi édesanyánkat. A nyelvben ott van benne ez a legmélyebb hagyomány. És ahogy Szakó Gábor fogalmaz, a magyar észjárásban, ami egyébként a nyelvünkben tükröződik. Ne üljünk fel ennek a sötét és pusztító hazugságnak, pontosabban éppen azért pusztulunk le, mert felültünk ennek a sötét és pusztító hazugságnak, hogy ez valami távoli, sötét múlt, amit ki kell törölni az emlékezetünkből.